hogy mióta tartják mohán a tikvelőzést, azt nem igazán tudjuk pontosan, mert írásos feljegyzések már csak a 60-as években készültek, de azt tudjuk, hogy az én szüleim és az ő szüleim is már öltöztek tikvelőzéskor, és tulajdonképpen azóta fiúról, apáról fiúra száll ez a hagyomány, illetve most már azért tudatosan készülünk rá. Miért fontos? Azért, mert ez egy olyan néphagyomány, ami valamikor régen sok településen létezett, de egyedül itt mohán maradt fenn, eredeti formájában. Mi nem változtattunk rajta, csak annyit, ami az idő múlásával elkerülhetetlen. Azért tartjuk egy napon és húshagyókedden, mert hiszen húshagyókeddi tikverőzés, és ennek ez a napja. Nem csak azért tartjuk mi ezt meg, mert évről évre nagyon sok érdeklődő látogató érkezik, hanem nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy ez megmaradjon a nemzeti értékek között. Ezer az a gyermeksereg, aki ilyenkor óvodákból, iskolákból érkezik hozzánk. Külön köszöntöm a Fejér megyei Értéktár bizottság elnökét, Balogh Gábor urat, megyei képviselő urat. Szeretettel köszöntöm dr. Lukács László néprajzkutatót, Bihari István a megyei közgyűlés alelnökét és Vargáné Kulcsár Viktóriát, a bizottság titkárát. Nagyon sok szeretettel köszöntöm még Árgyalán János urat, megyei képviselő urat. A hagyományunk 2011-ben felvételt nyert a Nemzeti Kulturális Örökség nemzeti jegyzékére. 2019-ben a megyei értéktárlistára. Immár kétszeresen is megerősítést nyert, hogy ezt a néphagyományt, ezt a kincset ápolni, gondozni kell, hogy sokáig megőrződjön a nemzeti értékek sorában. A bohócok jellegzetes ruhája a színes szalagokkal gazdagon díszített rongyos jelmet, arcukat fekete posztómaszt díszíti piros orral és pót szakállal és pót szemöldökkel, fejükön pedig díszes kalap. A kezükben furkos volt. A fehér ruhás szalmatörök elengedhetetlen társa, egy fekete ruhás szerencsét hozó alak, a kéményseprő. Játéknak a legfiatalabb szereplői, a legfiatalabb ifjúkat, akiknek a lány szerepét kellett felölteni. Kérem, lépjenek elő! Az ő ugró, derekukon bőr szoknya, köttény, lábukon csizma, hajtásuk azokat a csizmát, kajukon formakossál, fejükön pedig babos kendő. Gazdul a jó vörös borrakó cincsomára bohócokkal. Nézzük meg, mit csinálnak! Thank you.
vannak fehérek.